Sziasztok! Üdv egy újabb videóban. Ez most egy soron kívüli foodhaul videó lesz. A Lidlben voltunk, hol máshol. Ma augusztus 19-e van, én holnap elutazom, és ezért rohantunk most elvásárolni, hogy az útra tudjak venni pár apróságot, vagy hát ilyen szendvicsnek valót, ilyesmit, harapnivalót. Hát olyan 30 000 forintot sikerült megint ott hagynunk. Persze nyilván ebben nem csak a szendvicsnek való van, hanem ugye a Tominak a dolgai is, mert ugye itthon marad, és neki van egy tradíciója, augusztus 20-án mindig megnézi veri az ördög a feleségét, és próbálja a menüt utánozni, hát kisebb-nagyobb sikerrel, közben lefő a kávé a Tominak, úgyhogy azt most megvárom, és akkor mindjárt folytatom. Szóval Tomi végigcsinálja veri az ördög a feleségét menüsorát, hát ugye valamiféle leveske, húsleves elvileg, és rántott húst akar csinálni, és hát ugye rétes lenne elvileg, de az Aldi, nem, a Lidlben nem lehet normális, nem mindegy, szóval rétest kapni, ilyen fagyasztott verzióban, csak ilyen almás rétes volt ez az osztrák fajta, azt meg nem szereti, úgyhogy ahelyett valami mást vett, azt majd nyilván meg fogom most mutatni, úgyhogy szokás szerint kipakolok, és akkor mutatom, hogy miket vettünk. Szóval itt vannak a dolgok, amiket vásároltunk ma, és nem gondoltam volna, hogy ennyi mindent veszünk. Na és akkor lássuk, hogy miket vettünk. Ezt a bruschettát, ezt igazság szerint az útra vettem, egy sós rákcsálnivalónak. Ilyet nem szoktam vinni általában, de most úgy gondoltam, hogy próbát teszek vele, illetve nem is láttam, hogy van ilyen is, csak most vettem észre. Úgyhogy hát valami kell így napközben rá, mert reggelink és vacsoránk lesz, de ebédünk nem. Úgyhogy napközben is kell valamit csípni, és hogyha ott menet közben esetleg nem lesz rá úgy lehetőség, vagy valami, akkor jó lesz, ha tudok valamit enni. Vettem 2 szemgombát, ezt a mai ebédhez vettem. Aztán ezúttal ilyen magvasz császár burcit vettem az útra, ez ugye első napra kell, ugye mert itthon nem fogok reggelizni, hanem majd csak a buszon, ahogy elindulunk, általában ezt szeretem, amikor elindul a busz, akkor előveszem az első kis szendvicsemet és eszek. Illetve hát ugye napközbenre csak vacsoránk lesz, úgyhogy elvileg ennyinek bőven elégnek kell lennie, lehet, hogy még sok is lesz. Aztán útra vettem 2 ilyen kis szilvás keserű likőrt. Ez tulajdonképpen majdnem olyan, mint az Unicum Szilva, csak hogy legyen. Aztán a Tomi itthonra vett magának tejfölt, aztán cheddar sajtot, ezt igazániból nem is tudom, hogy miért vette ezt a cheddart, hogy mire készül, na mindegy, szóval vett cheddar sajtot, és a szokásos kis joghurtját. Aztán, hát nem volt fekete ampulla, úgyhogy kénytelen voltam ilyen rózsaszínt venni, ezt is szintén az útra gondoltam, illetve az útra gondoltam, hogy veszek 2 ilyen Bitterol spritzet, hát ugye ez az Aperol spritznek a megfelelője, a szomszédasszonnyal szeretném meginni, úgyhogy 2 van. Ja, mert hogy a szomszédasszonnyal fogok utazni, neki 23-án lesz a szülinapja. Mondjuk nem, minthogyha olyan nagy piás lenne, de azért, hát hogyha megiszik egy ilyet, vagy 2 ilyet, bár lesz sörkóstoló is, és azt mondta, hogy mindent akar, mármint úgy értem, hogy minden ilyen belépőjegyes dolgot. Én csodálkoztam is rajta, de hát akkor iszunk sört, kész. De majd az utazós videóban biztos benne lesz, szóval vettem 4 ilyen rózsaszín ampullát, mert nem volt fekete sajnos. Aztán a Tomi vett, szerintem ez ilyen szilvás purpur párna, ezt már félig megrágta, az egyiket legalábbis, és vett pogácsát is. Én pedig vettem ilyen durum, hát buci, vagy nem is tudom mi lehet, ezt igazándiból a fagyasztóba gondoltam, hogy leszeletelem, mert
vészesen elfogyott a fagyasztóban a kenyérféle, és azért jó, ha van itthon, és én szeretem a durum cuccokat, úgyhogy na, ezt vettem, mindegy. Aztán Tomi vette egy kígyóborkát. Én a szendvicsekbe nem fogok ilyesmit belerakni, mert bár tök jó lenne, viszont eláztatja a szendvicset, és ugye a szendvicseket ráadásul még ma este fogom megcsinálni, és beteszem a hűtőbe, mert holnap reggel 3:45-kor indulunk itthonról, úgyhogy nem lesz arra idő, meg szerintem kedvem se, hogy hajnalban még szendvicseket gyártsak. Aztán már régen nem vettem mogyorót, ezt a mogyorót is az útra fogom elvinni magammal, hogy legyen mit eszegetni majd így napközben. Aztán vettünk most ezúttal 2 doboz biotojást, és hát nem értem, hogy a Tomi, mert szerintem nem emlékezett rá, hogy rengeteg hagyma van itthon, mert ugye a jó múltkor vettünk hálós hagymát, és abból még alig használtunk, de hát ez az, amikor szétmegyünk a boltba, és akkor mindenki kergeti a saját dolgait, és meg szóltam volna, hogy ne vegyen hagymát, hát mindegy, most vett, illetve vett lila hagymát is. Egyébként majd szándékozok én is lila hagymát venni, de majd ha hazajöttünk, hogy egy kicsit eltegyek ilyen ecetes lila hagymát. Jó, na, aztán a pénztártól rohantam vissza, mert ugyanis a bevásárló listámat otthon felejtettem, és csak a pénztárnál jutott eszembe, hogy akartam sült hagymát venni. Ezt is általában szendvicsekbe szoktam beletenni, az útra való szendvicsekbe, úgyhogy most vettem ilyet, mert ez sincs már itthon. Aztán a Tomi vett szokásos kovászos uborkát, aztán vettem egy darab cabanossi kolbászt. Most az az igazság, hogy ezt is így a napközbenre eszegetni, de még átgondolom, mert ugyanis ezt azért hűteni kéne, és a szobában nem lesz hűtőszekrény, úgyhogy nem biztos, hogy reszkírozni kellene. Hát végül is figyeljétek, 2 fok és 25 fok között tároljuk. Hát tulajdonképpen végül is akár el is lehet vinni. A buszba úgyis légkondi lesz, hát meglátjuk, de ez így még jó, hogy megnéztem a hátulját. Hát végül is kolbászka talán tényleg eláll. Na, aztán pulyka vastag kolbász, ebből 2 vettünk, az egyik a Tomé, a másik az enyém, ugyanis a szendvicsekbe fogom beletenni. Az az igazság, hogy először arra gondoltam, hogy téli szalámit veszek, aztán észrevettem, hogy vannak ezek a nemzetek szalámiai, és a chorizo és a ilyen sajtos valami szalámi között variáltam. Azt kérdeztem is a Tomit, hogy szerintem melyiket vegyem, és akkor erre mondta, hogy ezt a pulyka vastag kolbászt, mert olcsóbb, de igazság szerint abban igaza van, hogy ez finom. Tehát anyámék szokták még venni, otthon néha eszegetek belőle, szóval az az igazság, hogy finom ez a pulyka vastag kolbász, úgyhogy úgy döntöttem, hogy akkor a 2 szendvicset ilyennel fogok elkészíteni. Aztán a Tomi vett 2 darab brinzát, azt is nagyon szereti egyébként. Illetőleg vett egy parányicát, úgyhogy valószínűleg amit hétfőn vagy mikor vásároltam parányicát, az már eltűnt. Akkor hoztunk haza fokhagymát, és van itt morvasonka. Ez lesz a másik szendvics alapom, ugye 2 morvasonkásat fogok csinálni, és 2 ilyen pulyka vastag kolbászost. Aztán édességet is akarok vinni magammal, mondjuk ez azért egy kicsit necces, mert ugye ennek ilyen csoki bevonata van, ennek a kis ostyarúdnak, de hát bízom benne, hogy ez sem fog úgy felolvadni a buszon, úgyhogy arra gondoltam, hogy így édességgyanánt. Meg hát végül is majd meglátjuk, mert hogyha nagyon gáz, akkor maximum nem nyúlok hozzá, és akkor így a nejlomba élve marad, vagy legalábbis a mellette levő dolgok nem lesznek csokisak. Aztán Tomi vett almát, Crimson Snow almát, 4 darabot, én ugye semmit nem vettem, mármint ilyen gyümölcsöt.
Aztán vettünk egy-két innivalót, ezt az izotóniás italt a Tomi vette, én viszont vettem 2 ilyen vitaminos innivalót az útra, az egyiket majd a bőrönbe rakom be, a másikat pedig majd a cuccba, ami a kocsiban lesz, vagy hát a buszban lesz fönt velem. A buszsofőrnél lehet egyébként vizet venni itt is, mert ugye ez most nem a Fehérvár Travel lesz, amivel utazni fogok, hanem egy valami La Grotta nevű utazási iroda. Nem hallottam felőlük, ezt a szomszédasszonyom nézte ki ezt az utat, úgyhogy hát remélem, hogy nem lesz semmi gond, illetve normális lesz ez is. Na, és akkor a lényeg az, hogy ebből ugye 2 vettem, és ahogy ott nézegettünk a sorok között, láttam ezt a Kinley Purple-t, még az életben nem ittam ilyet, de kíváncsi vagyok rá, hogy milyen ennek az íze. Sárkánygyümölcs és fekete ribizli, meg guava és hibiszkusz ízű lesz ez a kis üdítőital. Ops, jöttek hozzánk. Na most bárcsak emlékeznék rá, hogy hol tartottam. Na mindegy, szóval inni kell. Ezt az útra vettem, ezt a 2 balanszot. Aztán hoztunk haza 1 liter olajat. Tomi úgy érezte, hogy fogyóban vannak a papírzsepjei, úgyhogy vett 2 csomaggal. Én meg úgy éreztem, hogy fogyóban van a száraz samponom. Most ezeket átcsomagolták. Szőke hajravalót nem is találtam, csak barna hajravalót, azt meg nem kéne a hajamra fújni, mert gondolom az egy picit színesítve van, vagy nem tudom. Úgyhogy ezt az egy érzékeny hajravalót, vagy fejbőrre valót találtam, úgyhogy ezt vettem most meg. Aztán gondoltam, fogyóban van már a vattakorongom, és látom, hogy duplával van csomagolva, ami egy kicsit bosszantó, mert nem akartam ennyit venni. Elég lett volna 1, de hát kénytelen voltam így duplába vásárolni. Aztán Tomi vett húsit, vette egy darab sertéscombot, és vett szeletelt csirkemellfilét. Mind a 2-ből rántott húst szeretne majd holnap csinálni, ugye veri az ördög a feleségét film mellé. Én pedig vettem ilyen szárított paradicsomot. Most az az igazság, hogy nekem rémlik, mintha lenne nálam itthon, de tegnap feltúrtam mindent, és nem találtam. És ezt most azért vettem meg, mert a szendvicskeimbe akarom beletenni. Ugye paradicsomot is beletehetnék, normális élő paradicsomot, viszont az is eláztatja sajnos a szendvicset, úgyhogy nem jó dolog. Úgyhogy ezt fogom belerakni, jó, ezekről volt szó, és akkor még már csak ilyen fagyasztott cuccok vannak, amik azóta békésen elkezdtek olvadozni. Vettem, hasáb krumplit. Igazság szerint nem ezt a hagyományos méretezésűt szerettem volna venni, hanem a vékonyra vágottat, viszont az nem volt, úgyhogy vettem helyette egy ilyet, ugye tudjátok, ez ilyen gyors megoldásokra. Aztán a Tomi pedig ezeket a steak burgonyákat szereti, úgyhogy ezt majd a holnapi ebédhez fogja csinálni, mert nincsen kedve a rántott hús mellé vacakolni a körettel, úgyhogy ezt fogja enni holnap. És na, ez az, amit a rétes helyett vásárolt. Ez egy jó nehéz ilyen almás, morzsás süti. Hát igen, több mint 1 kiló. Úgyhogy ez lesz majd rétes helyett. És vettünk 2 féle pizzát. Én egy ilyen sonkás pizzát vettem, és erre lesz majd a gomba, még felszeletelem, és akkor rá fogom dobni, egy kicsit turbozni a pizzát, és a Tomi pedig ezt a Dr. Oetker Feliciánákat szereti mostanában, és ő egy ilyen szalámis csorizóst választott, és akkor nincs más hátra, mint hogy megmutassam Szafika virágát, ugye, amit mindig megkap. Na, úgyhogy igazándiból ennyi volt a mostani menetközi bevásárlás. Na hát arra gondoltam, hogy nézzük meg a számlát.
mert hát az az igazság, hogy ha nem feliratozom, akkor gyorsabban meg vagyok a videóval, úgyhogy ezt nézzétek el nekem. Tehát a tejföl az 360 forint volt, a joghurt az 470, akkor a purpurs szilvás párnák az majdnem 200 forint volt, napraforgó olaj az 750, akkor a Tomi sajtos pogiai 165 forintba kerültek darabja, a zsepik az 340, a kígyóuborka darabja volt 399, a biotojások darabja volt, mármint a dobozzal, az 650 forint, akkor a Koviubi az egy 900-as volt, akkor a cheddar sajt az 760, akkor a pulyka kolbász az 450 forint volt, hát igen, olcsóbb, mint a mi az Isten volt, ez nem is tudom, 7-800 forint volt, na mindegy, egyébként lényegtelen. Akkor ugye van az almatorta, ez majd a holnapi ünnepségre az édessége lesz a Tominak 2400-ért, akkor a brinzákra most volt Lidl Plus kedvezmény, ezt én nem tudtam, szerintem a Tomi se tudta, de biztos örül neki, hogy 500 forint helyett most 130 forinttal olcsóbb lett, akkor a csirkemelfilé az 1209 forint volt, akkor ugye a szafika virága 1400 forint volt, ez a víz, amit vinni fogok magammal, az 179 forint volt, akkor ugye az alma 600 forint kilója, szerintem nem is olyan rossz ára, nem is olyan rossz ez az ár érte, akkor a bruschetta pizgás ízesítésű az 600 forint volt, akkor a Tomi izotóniás ital a 329, akkor a hasáb burgonya, már mint a potato veggies, az 650 forint volt, a sima hasáb az pedig 600 forint volt. Ez a Kinley Purple, ez nem volt túl olcsó, csak azért, hogy megkóstoljam 420-ért, de hát ki tudja fizetni az ember azért. Na mindegy, na lila hagyma 500 forint per kilója, aztán a száraz samponom az 700 forint volt, a sima hagyma az 205 forint kilója, aztán ez a Szatmári Szilva, ez a kis picike, amit a melós csávok szoktak inni, az 329 forint volt, a szárított paradicsom 700 forint, a füstölt parenyica az 439, a fokhagyma, ez a 3 darabos volt, 338 forint, a durum bagett 270 forint volt, szerintem teljesen jó ár, vagy legalábbis én így gondolom. Aztán a sertéscomb kilója 1465 forint volt, akkor ez a konafetto, tudjátok, ez a kis kimérős édesség, az 3990 kilója, akkor a 2 darab vattakorong volt 799, akkor ugye a mogyoró az 1600, a kabanoszi az most sajnos nem volt akciós, 649 forint volt, akkor a zsömlécskeim azok 80 forintosak voltak, akkor ugye az ampullák az szokás szerint 300 forint, akkor most a morvasonka ugye kedvezménnyel 200 forinttal olcsóbb volt, egyébként eredeti áron 570 forint lett volna, akkor a Bitterol Spritz az darabja 460 forint volt, akkor ugye a doboz pirított hagyma 650 forint, a gomba 1899 kilója, a Tomi pizzája az 1600 forint volt, az enyém pedig 899, és akkor így lett 31.700 forint a számla, és ebből ugye lejött 2 ilyen göngyöleges cetli, úgyhogy ja, hát egy 30 000-et ott hagytunk a boltban. Hát ennyi lett volna ez a hétközi bevásárlás. Legközelebb vasárnap fogok elmenni, gondolom én, vásárolni, mert akkor már a következő hétre kell beszerezni a dolgokat, mert most már nem rendeltem ebédet, úgy gondolom, hogy most már újra főzni fogok. Úgyhogy itt most el is búcsúzom tőletek, ha tetszett a videó, akkor légy, tudjátok, like, hype, iratkozzatok fel, és akkor találkozunk legközelebb. Sziasztok!